best, number one and nothing less. Lead me to my destiny. I have waited patiently. I have vision, oh I believe. I know I can count on me. So stand up for the champions, for the champions. Évek óta a megye egyik olyan egyesülete, ahol a fiatalok számára a labdarúgás iránti érdeklődés és igény kielégítését helyben tudja biztosítani. Arrébb megyek a mikrofontól még valamerre. A település büszkesége is ez, és egyben érdeke is, hiszen a közösségteremtésnek egy nagyon fontos eszköze is, a labdarúgás Héderváron. Az Egyesület színeiben közel 100 utánpótláskorú játékos élvezheti a pucit minden örömét. A következőkben köszöntsük utánpótlás játékosainkat. Üdvözöljük nagy tapssal az U7, U9, U11 és U14-es csapataink tagjait a pályán. Az U7, U9-es csapatainak összevont korosztályában készülnek hetente, számukra a Győrújfalusi Központtal rendelkezett Bozsik tornák nyújtanak versenylehetőséget. Az U7-es gyermekek szinte kivétel nélkül hibátlan teljesítménnyel teljesítik a bajnoki fordulóikat. Ünnepeljük most a legfiatalabb korosztályunk játékosait U7-ben, Hartai Enét, Hajós Barnabást és Nádasi Mátyást. Az U9-es csapatunk szintén Bozsik tornákon méretedik meg magukat, fejlődésük, játékkedvük töretlen. Köszöntsük a korosztály tagjait, Hartai Lónát, Szolnoki Dávidot, Böröndi Gergőt, Donát Lórántot, Bölönyi Ákost, Nérai Nimródot, Tivadari Bencét, az U7-9-es korosztály edzője pedig Kiret Máté. Nagy tapsot a gyerekeknek! Az U11-es korosztályuk ugyancsak mozikos korcsoport, a csapattagjai egészen biztosan sok örömöt, sikert fognak még hozni a hédervári focipályára és a szurkolók számára. A csapat a környéken szinte veretlen, a győri csapatokat és kiemelt közvetkezpontokat utasítanak maguk mögé hétről hétre. Az U11-es csapat tagjai Ásványi Boglárka, Hajós Dóra, Szakál Kistóf, Demeter Zalán, Nagy Bence, Pauza Zsombor, Bertalan Dávid, Donát Márton, Hartai Kende és Sevestjén Áron. A csapatuk edzője pedig Revolci Attila! Az U14-es korosztályuk az első olyan utánpótlás csapat, amely valódi bajnoki rendszerben vett részt, ennek minden előnyével és hátrányával. A korosztályt erős lemorzsolódás jellemezte az évben, és akár büszkeségünké is válhat, hiszen innen igazoltak el játékosaik az MTL csapatához és Győrújfalura is. Ugyanakkor utánpótlásunk bajnoki eredményt is befolyásolta. A játékosok fejlődése is szorgalma töretlen, így köszöntsük nagy tapssal az U14-es csapatot is, Sádenberger Lilla, Orsós Fruzsina, Bertalan Dávid, Hartai Kende, Sevestjén Áron, Dincsics Hunor, Puszter Bence, Alcser Bendegúz, Frankovics János, Lébényi Pető Ádám, Madarász Martin, Orsós Gergő és a csapat edzője, a Hédelvár nagy csapatának játékosa Nyéki Imre. Az utánpótlás játékosaink szereplése lehetetlen lenne a szülők, támogató és bíztató hozzáállása nélkül. Minden egyesületi vezető, szurkoló, edző nevében köszönjük példás működésüket. Hajrá Hédervár! Nagy tapsot még egyszer a hédervári utánpótlásnak! Gyertek ide! Gyertek ide! Gyertek ide! Valami
szöveged, Laci, mert aztán azt a Hédervár indulót csak ne kéne játszani, de lehet? Misi, mivel nekem nincsen fölírva, átadom a szót. Köszönöm szépen, akkor most nem szót fogok, nem beszélni fogok, hanem akkor lejátszom elejétől a végéig a Hédervár indulót, amit fogadjatok nagy szeretettel, hisz a mi fiainknak írta a mesterséges intelligencia, persze kis Hédervári segédettel ugyan, de elkészült, és már játszom is. Hajrá Hédervár! Gratulálunk a csapatnak, és Gyurvánci mesternek is természetesen. Az a kék-fehér füst, az igen. És természetesen lejátszunk a Hédervár Himnuszt is. Már hazajátszunk. Gratulálok Félő, ez az aranyéremnek mindenkinek. Addig a végre értek.
sokat kérni, az már nem divat, hogy be is ér. Nem láthatod, hogy a távolságig áll, ez elrepíthet minket már. Hogy az Isten a világűrben szállhat, az már nem divat, hogy be is ér. Number one and nothing less. Lead me to my destiny. I have waited patiently. I have vision, no I believe. I know I can count on me. So stand up for the champions, for the champions. Hatalmas gratulálok még innen hátulról is. Stand up for the champions, for the champions. Here we go. Now it's just who wants it most. It's just like that's how it is. 'Cause we have our strength.
hiteleseket, szerintem egy órán belül biztos, hogy meg. Mai világban semmi nem hiteles, így van. Szóval, soha nem érhet véget, varázsolj nekünk! A szerelem szárnyán, indul az utazás, csak erre vártál. Az éjjel soha nem érhet véget, varázsolj nekünk valami szépet, repülj velünk a szerelem szárnyán, indul az utazás, csak ez a cenzúra volt, azért ne haragudj. Nem tudtál lépést tartani az ütemmel, de nem baj. Holós Roland, Bősi Benedek, Angyal Ákos, Bősi Balázs, Takát Bálint, Angyal Ádám, Varga Balázs, Németh Dániel, Horváth Ádám, DNS Tamás, Ledó Trisztán, Berec Áron, Nádasi Károly, Holhós Alex, Kovács Gyula, Németh Bendegúz, Madarász Martin, Orsós Gergő, a csapatkapitány pedig Csizmadia Alex, a csapat edzője pedig Sallai Bence! Én nekem csak... És a kupát szintén Herm László, És minden egyes játékosnak gratulálunk, és minden egyes játékosra büszkék vagyunk. Szóval az U7-es korosztály legjobb játékosa Nádasi Mátyás! Mivel én nagyon sok mérkőzését láthattam Matyikának, szeretném megkérni, Matyi, csinálj egy gólörömet, kérlek. Te fordulj erre felém, jó? Erre felém Egy gólörömre, góllugás után, legszokták gólni, nem? Na, csinálj egy gólörömet. Ennyi. Az U9-es korosztály legjobb játékosa Börönyi Ákos! Az U11-es korosztály legjobb játékosa díjának átadására szintén Herm Lászlót és Revóci Attilát, a csapat edzőjét kérem fel. Revó! Neked is. Az U11-es korosztály legjobb játékosa Bertalan Dávid! Az U14-es korosztály legjobb játékosa díjának átadására felkérem Herm László mellett Nyéki Imrét, a csapat edzőjét.
Az U14-es korosztály legjobb játékosa pedig Alcser Bendegúz. Kiemelt utánpótlás csapatunk U19-es, mely sorozatban második évre érte el a dobogóra. Rengeteg jó élmény, de ezek között a jó teljesítmények között voltak legjobbak. Az U19-es korosztály legjobb játékosainak díjának átadására szintén Herm László mellett Kis Sándor helyett Sarlai Bencét kérném fel. A szurkolók 119 szavazata alapján az ifi csapatunk évjátékosa, a harmadik helyezettje Berec Áron! Az U19-es csapatunk évjátékosa második helyezettje Brunner Dominik! Az év U19-es játékosa a 23-24-es szezonban. Van tippetek, fiú? Csizmadia! Természetesen voltak a legjobb játékosok, de mi az egész csapatnak gratulálunk, és csak együtt sikerülhetett volna. Bajnoki cím 8 év után, harc királyi címért a végsőkig. Gólok, gólpasszok, felejthetetlen védések, szerelések és cselek. Pillanatok, melyek minden szurkolónak okoztak örömet és olyat, ami miatt mönthetett valaki mellett. Azonban itt is voltak jó teljesítmények közül is a legjobb. Az év játékosa díjának átadása Gyurmánci Attila, a csapat edzője. És természetesen Herm László. Herm László mellett természetesen. A szavazatok alapján az évjátékosa díj harmadik helyezettje Jász Dominik! Szinte hihetetlen, hiszen, mint említettük, összesen 119 szavazata alapján összesítettük az eredményeket. Ugyanakkor a második helyen megosztott ezüstérem kerül kiosztásra. Az év játékosa díj második helyezettjei Szédei Rivál! A beérkezett, Misi, ma a hang jó? Nem kell aggódni senkinek, végén lesz lasciate cantare minden, csak mondd előre, jó? Addigra ne menjen haza senki. Szóval, a beérkezett szavazatok 80%-ában szerepel, az első 3 hely valamelyikén a győztes. Így sikere nem is lehetett kérdésed. Hihetetlen teljesítmény, mestermunka és még meg annyi szuperlatívuszban az év játékosa, és ahogy most
Herm Lászlótól megtudhattuk, a Dunakiliti játékosa 4 gólt szerzett, a Hédervár játékosa 5 gólt szerzett. Ezzel lett a Hédervár legjobb játékosa, hanem a Hédervári gólkirály, a megyei gólkirály és a szezon gólkirálya, Fekete Máté! Akkor nem azért, mert annyira a szóhoz vagyok ragadva, de most át kell adnom a szót Péternek. A csapat nevében szerettem valamit. Szokások szívem, mesternek csapat nevén. A szokásos kedvencel szeretnénk megköszönni a támogatást. Ez csak a szezon végén köszönhet, a többi majd az évzáron fog következni. Fogad szeretettel! A szurkolók nevében pedig megkérném annyi Robit a szurkolói felajánlással a Hédervár idei szezonjának 100. góljának szerzőjének, aki nem más, mint Jász Tomi! Én saját kezűleg is készültem jó barátomnak, gólkirályunknak, Fekete Máténak. Nos, Péter is szót kapott, én is visszakaptam a szót, hála Istennek. És akkor most következik a érmek átadása. Ugyanis, semmi hogy hol a csapatkapitány? Na mindegy, én átadom, gratulálok gyerekek! Másodikként Lázár Ervin. Harmadikként Endrödi Barlát. Negyedikként utánpótlás edzőnket Nyéki Imre! Ötödikként a már annyit ünnepelt Kis Ádámot!
elsőként, hát ki lehet? Daniel Péter! Következő Pandúr László! Pandúr Laci után ismét egy László! Ki lehet egy Nagy László! Laci után pedig következett egy nagy hédervári kedvenc, Színei Ricsi! Következik Siska Flávio! Flávio után következik a kis csapatunk edzője, a nagy csapatunk megkerülhetetlen embere! Salai! Mondhatnám, hogy az egyik szintén legnagyobb védelvári kedvenc, az örökös tag, Szakál Báli! A következőként hatalmas gól után következik Tóth Kornél! Kornél után következzen, most már nem akarom annyit ünnepelni, akkor csak így lájtosan van a Fekete Máté. Következőbe kérem, Jász Dominikó! Technikai vezetőként Schweiger Erika! A szintén hédervári Angyal!
Kicsit megkeverik a dolgokat. Szeretném a hölgyeket megkérni, akik egész évben szedték a jegyeket, segítették az embereiket, hogy itt lehessenek. Úgyhogy a csajoknak is ennyi öntetőek kapnak egy évben, úgyhogy gyertek lányok, készülök. Dicsérjük meg! Dicsérjük meg! A Hédervári Községi Sportegyesület tiszteletbeli tagja, Nagy Péter! Gyurmánci Attila! Akkor, amit nagyon nem szeretek, de kicsit magamat is ünnepeltetem, Nérai László elnök segített. Köszönöm szépen! Ez nem volt ráírva a listára, de ráírtam magamat. Na, de nem igaz, nem. Szóval, a végére, de nem utolsó sorban, Lappincs Árpád! Bajnok csapat!